Szevasztok gyerekek! Már megint ezt a csatornát nézed? Nagyon helyes. Üdvözöllek itt! Tartsd meg továbbra is jó szokásodat, és nézd Nemes Máté horgász videókat. És ha szeretnéd támogatni a munkámat, akkor légy szíves, nyomd meg a feliratkozás gombot, ne felejtsd el belájkolni a videót, és ha nem szeretnél lemaradni semmiről, akkor a kis csengőt is jelöld be. Köszi szépen, ha ezt megteszed, nagy pacsi neked! Szóval péntek délután van, március 3. Nagyon jó az időnk. Igaz, hogy 2-kor értem ki a vízpartra, most meg már 3 óra, és megy le a nap, kicsit már kezd lehűlni a levegő, de szerintem sötétedésig kint maradok. Megpróbálok még néhány halat fogni, hosszú előkét, illetve a fédert versenyeztetem. Eddig egyébként X, egy az állás, srácok, mindig döntetlenre a legnagyobb a szorzó, tudjátok. Szóval ezt a videót fogjátok most látni, jó szórakozást kívánok! Gyerekek, a mai nap első hala. Hát nem egy hatalmas méret, de a nyáli csalit behörpintette ez a kis karcsi. Megvan a második hal. Megmondom őszintén, hogy még a szákot sem nyitottam ki. Szóval ezt most kézzel fogom kiemelni. Egyébként az első hosszú, a metódos módszerét, ez pedig hosszú előkére. De ez jóval szebb. Ó, de hideg. Ezt nézzétek. Na, gyerekek, eszik a kárász. Olyat belerántott a jobbos botba, majdnem leszette a bottartóról. Amúgy ezt a videóban mondtam, de... Nem baj, neked is, hopp. Ez a tipikus erős kárászkapás. Érdekes, hogy eddig az előző 2 kapás nagyon kis finom volt, de ez a harmadik, ez most nagyon oda recsintett. Egyébként ez is hosszú előkére érkezett ez a kapás. Hát hozzád is, meg a nézőkhöz is. Na. Fázol. 12 fok van. Dehogy bújtál. Na, nem húz bele? Ezt nem hiszem el. Ezt nézzétek. Megint felálltam. Én nem is értem amúgy, mert itt ülök.
Nem a két bot közt, hanem az egyik botnak a szélén. Aztán ha kapásom van, akkor mire felállok, már nem húzza. Na mindegy, hát igazából ez csak egy ilyen kis délutáni gyors peca. Nem versenyzünk senkivel. Meg hát úgyis mindjárt meghúzza a kárász, figyeljétek meg. Azon gondolkoztam, gyerekek, hogy a következő részben megpróbálok nektek egy úszós videót csinálni. Olyan még úgyse volt a csatornán. Hopp, már húzza is. Írjátok meg kommentben, ha szeretnétek egy ilyen videót látni. Igaz, hogy nekem az sok babrálással jár, de ha szeretnétek, akkor megcsinálom. Igaz, hogy tavaly is ígérgettem, hogy lesz normális úszós videó. Aztán végül nem nagyon volt, de hopp hopp. Meg is van. De most majd csinálok nektek, jó? Csak ezt a kis karcsit kiszedjük. Azt a nézzétek, ez nem is karcsi. De király. Nagyon örülök neki. Akkor hosszú előke. Vélyes. Ó, hát nem tudom, látszik a kamerán, de becsinált. Szóval hosszú előke, vélyes metód, 2-1. A kis keszeget vissza is engedjük. Menjél csak, haver. Még úgy így fél órát tervezek itt lenni, kint. Sötétedésre szeretnék hazaérni. Amúgy hopp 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 hopp. Gyerekek, közben a balosra egy rendes húzós kapásom volt. Nem tudom, hogy láttátok-e. Ez nagyon nem kárász kapásnak tűnt. Na mindegy addig. Figyelni kell. Sima, egyszerű etetőanyagot hoztam. Nem cifráztam túl. Megvettem a 2 kilóst. 2 vagy 3 kilós, nem is tudom. Ugye a nagy kiszerelésben olcsóbb. Én csak így simán belegyúrom. A szereléken mondom, az ugyanaz, mint a keletis videóban. Szóval, ha valaki kíváncsi rá, akkor nézze meg. Csontit azt azért lefrissítsük. Hál' Istennek még most se indult meg a törpeharcsa. Egy olyan 3-4 szemet bátran rá lehet tenni. Látjátok, hogy egész jó kapások vannak már, szóval annyira nem finomkodnak a halak sem. Szóval én bátran ráteszek 3-4 szemet. Nézzétek ezt a finom falatot. Ugye fölöttem fa van, ezért nem tudok a fejem fölött dobni, meg hát egy ilyen kis csatornán miért is dobnék. Szóval csak így, ahogy így régiesen, ilyen retróba. Mondjuk, hát ezt most nem vágom meg. Én így a bordás kosárba is bele szoktam így picit így szúrni a horgot. De csak óvatosan, hogy a bordákba bele ne akadjon. Nyilván ezt azért teszem, mert ez a 40-50 centis előke. Azért, hogyha nem olyan jól dobom, előszeretettel képes összegubancolódni, vagy felcsavarodni. Hát igen, nézzétek csak a kínai orsót. Semmi baj, megoldjuk, nem kell ez éneken stresszelni. Szóval, hogy előszeretettel képes. Ja, mit akartam mondani? Ja, felcsavarodni. Csak így bedobjuk. Plötty, medel közepébe. Lesüllyesztem a zsinort.
És cső. Be is állt a spitz, ugye? Nem nagy a vízmélység, kis távolság, nem kell itt cifrázni. De amúgy megmértem a vizet. Nyilvánvalóan egy mélyebb részen vagyok. És itt nagyobb, mint 1,5 méter. Itt a meder közepén előttem. Szóval mondhatni, hogy az egész mély rész. Pedig a vízszint amúgy ismételten lent van. Lentebb van, inkább így mondom. De aki ismeri a csatornát, ismeri az adott vízterületet, ahol bárhol horgászik, nyilván annak könnyebb dolga van, hogy hol keresse a halakat. Ilyen koratavaszi időjárásban is. Ez egy jobb kárász lesz. Hopp, leakadt fenébe. De amúgy nem volt sokkal nagyobb. Hasonló forma volt, mint az eddigiek, csak nagyon behajtotta a botot. Azt hittem, hogy valami termetesebb hal lesz. Szóval most ismét csalizunk. És még talán egy-két dobásom van. Azt szerettem volna még kérdezni, srácok, hogy az elején ugye mindig bevágok vágóképeket zenére, hogy ez maradjon így továbbra is, hogy mindig az aktuális pecáról szeretnétek vágóképeket látni, vagy pedig az ilyen jobb jelenetekből vágjuk össze magamnak egy intrót, vagy valami hasonlót. Mert megmondom őszintén, én néha már unalmasnak tartom ezeket az összevágásokat. Mert ugye sokszor ugye újat mutatni nem tudok. Levideózom a vizet, az eget, a környezetet. Aztán úgy nagyjából ennyi. De ha nektek tetszik, akkor nyilván ez úgy marad, ahogy eddig volt. Nyilván nekem is ezt kicsit melósabb megcsinálni. De nagyon szeretem megcsinálni, szóval nem teher. Csak írjátok meg, hogy ti mit szóltok hozzá, amúgy. Köszi szépen, ha leírod a véleményedet. Hopp, egy pici kárász. Én már nem is tudom, mennyi az állás, de már a hosszú előkés tanulság, gyerekek. Ilyenkor még a hosszú előkét jobban csipázzák, mint a meteoros technikát ebben a hidegben. Összepakoltam. Hát csak sikerült egy pár halat fogni. Pontosan már nem tudom mennyit, de egy olyan 6 darabot talán, vagy 7-et. Már így a végén nem számoltam, nem is ez a lényeg, hogy egy pár halat tudtam ebben a videóban is mutatni nektek. Ismét a hosszú előke győzött, meg az élőcsali, hát ez nyilvánvaló volt amúgy, de azért szeretek így tesztelgetni, meg ilyenek. Szóval bocsi, hogy csak egy ilyen kis rövid részt tudtam ismét csinálni, de majdnem 3 órakor értem ki a vízpartra, ugye. Tegnap éjszakás voltam, egy pár órát aludtam, aztán siettem, hogy tudjak egy kicsit lógatni, meg nektek videót készíteni. Nem sokan jönnek a hosszabb részek, de hogyha tetszenek az ilyen kis rövid részek is, amit megpróbálok megtölteni tartalommal, akkor dobj egy lájkot, meg tudod, hogy mit szeretnék, hogy mit csinálj. Ne gondoljatok rosszra! Feliratkozás, csengő, vagy harang, kinek hogy tetszik, na lépek haza. Még sötétedés előtt szeretnék hazaérni, amúgy 4:30 van. Na, szevasztok gyerekek, jönnek fel a videók. Csá! Ja, még annyit, hogy a másik csatornámnak a linkje ott lesz a leírásban, csekkold le, ma ott is már 200-an vagyunk, hurrá! Oda más tartalmakat töltök fel, de akinek tetszik, az nézze meg és iratkozzon fel. Egy kis önpromó, na szevasztok! Tudom, hogy már unjátok a fejemet, de itt a Szájré. Egyébként egy szürke Mazda állt itt, hogyha
nézi a videókat, vagy valami, akkor jelentkezzen és visszaadom, mert valószínűleg ő hagyta itt.